Sziasztok! A mai nap nem más fogunk megbeszélni, mint Sarah James-től az Üvegtrónt. Nagyon izgatott vagyok a sorozattal kapcsolatban, mivel az első része totálisan lehengerelt. Az írónő az olvasó számára egy olyan képzeletvilágot terít elé, ami nem csak izgalmas, különleges, de egyedi is. Vagyis hát számomra az volt, mivel én ebbe a kategóriába nem szoktam olvasni, de ezek után megfontolom, hogy keresek-e több hasonló könyvet, mint ő. Azon felül a 2016-os évemnek egy igazán meghatározó könyvévé vált. Az évben olvastam kb. 10 könyvet, de egyik könyv sem nyújtotta igazán azt az olvasási élményt, amire vártam. De ő ezt a lécet megütötte számomra. Itthon már a sorozatnak megtalálható az első, második és harmadik része, plusz egy kiegészítő kötet, de a sorozat azt hiszem 6 kötetből fog állni, és pont a héten jelent meg az 5-nek a címe. Nagyon szerettem a karaktereket, a helyszínt, a cselekményt, és a főszereplő csaj, Oltári. Ő nem más, mint Selena, aki távolvég sötét falai közt tölti büntetését. De egyszer eljön érte a koronaherceg, és felajánl neki egy lehetőséget a szabadulására. Ami azt tartalmazza, hogy vagy vele megy, és ő lesz a király kiválasztottja, aki majd harcol a királyért és az országukért, vagy ha ez nem tetszik neki, mehet vissza a bányába, és ott marad élete végéig. De Selena szem előtt csak a szabadság él, ezért természetesen belemegy ebbe a ajánlatba, és elviszik őt az Üvegtrónhoz, ahol nem csak kiképzik, de számos csatát is itt fog megvívni. Valamint valaki elkezdi gyilkolni a jelölteket. Azonban az orgyilkos szívét is elkezd menni a harc két olyan fiatalember közt, akik eddig legjobb barátként tekintettek egymásra, és együtt nőttek föl, de most talán riválisok lesznek, mivel az egyik rögtön belezúg, a másik nem tudja, de az is beleesik, úgyhogy vannak itt szerelmi kavalkádok rendesen. Ha még nem olvastad, menj el és olvasd el, nagyon jó könyv, és gyere vissza és nézd meg, hogy mit is gondolok én a könyvről. Szia! Elmondom nektek őszintén, miközben olvastam a könyvet, nekem olyan érzésem volt, mintha belecsöppentem volna a beavatottba és a párválasztóba egyszerre, de plusz egy harmadik könyv is hozzáérkezett, mert abszolút nekem olyan érzésem volt, hogy így 3 könyv teljesen megtámadott, és abból lett az Üvegtrón. Mert itt is pont szerelmi háromszög van, és azért is, mivel pont a koronahercegünk és a katonánk esik bele a lányba. A beavatott talán azért is, mert Selena és Westfall kapitány kapcsolata olyan, mint Trissé és Négyesé. De csak ilyen egyedi vélemény, így kinyilvánítottam, én amikor olvastam, én úgy éreztem, mintha egyszer itt lettem volna, egyszer volt, egyszer nem is tudom, hol voltam. Lépjünk tovább. Selena karaktere számomra jó volt. Nekem nem volt vele semmi problémám. Annyi volt, amennyit kell lett kapni belőle. Kitartó volt, nem nyávogott állandóan, mert az agyamra szokott menni, nem síránkozott, erős volt, és kiderült, hogy a csaj egy könyvmoly. Mondjuk ez nem tudom, hogy jön az orgyilkoshoz, hogy könyvet is olvas, de ez egy igazán kulturált dolog szerintem, hogy az írónő megajándékozta ezt a karakterét azzal, hogy ő szeret olvasni. Dorian, hát nem. Abszolút az elején még szerettem 50 oldalig, aztán olyan érzésem volt, hogy olyan kisfiú. Tudom, hogy szerelmes a lányba, meg stb., meg nagyon szereti, de kisfiú, olyan meggondolatlanul viselkedik, az apja azt csinál vele, amit akar, nem tud kiállni saját magáért, és nem tetszett. Főleg az, amikor Selena éppen haldoklott, és azon gondolkozott, hogy most megállítsa a csatát, vagy nem, mert akkor érvényes lesz, vagy érvénytelen. Hát szerintem ez igazán idióta dolog volt, ahogy maga a szereplő is, de remélem nem a csajjal fog összejönni, mert akkor esküszöm sírva fakadok. Westfall kapitányunk, hát igen, nálam ő a betaláló, így Selena szemszögéből.
és azok mellett egy igazi béna. Mert amikor ott a lehetőség, hogy a lányhoz közelebb kerüljön, jobban megismerje, akkor elengedi. Majd amikor nincs ott, akkor elkezd utána sírni, hogy milyen jó lenne, ha itt lenne, és abszolút nem tudom, hogy most mit gondol, de férfiak. A vendéghercegnőnk az egy olyan karakter számomra, aki meg vagyok vele, de nem is, annyira nem kedveltem, nem is szerettem. Amikor kiderült, hogy állítólag ő az ilyen összeköttető, az ilyen gonosz szállal köz, hát akkor mondom, végére kiírtják, és eltűnik az életemből, mert kiderült, hogy ő a jót képviseli, és ilyen nagy kőként esett rám, hogy a fenébe még olvasnom kell őt egy ideig. Selena biztos valamilyen tündér ágazatokból kapott erőt, meg minden, biztos, hogy tud majd varázsolni, meg minden erőket tud irányítani, azt lemerem fogadni. A király, az nem tudom, mit gondol magáról, de szívesen kiszedném abból az üvegszékéből, mert fölidegesített egész végig, hogy ő itt a nem tudom ki, és állandóan játszotta a fejét, és legszívesebben nagyon ideges voltam, miközben olvastam, és mondom, ez már megint itt van, mondom, végre elment békén, hogy majd visszatér. A könyvileg vége jelentette számomra a legnagyobb meglepetést. Persze gondoltam, hogy a főszereplő lányunk megnyeri a csatát, de az, hogy majdnem meghal, és az írónő megmérgezi a saját karakterét, majd megmenteti egy szellemmel, és a végén megnyeri a csatát, ez igen furcsa volt számomra, nem tudom miért kell lett majdnem megöletni, és olyan élményeket szeretne a lány számára, amint majd visz tovább a következő kötetekbe, gondolom. Nagyon tetszett, főleg, hogy most elkezdtem a másodikat, és nem tudom lerakni. Most éppen szünet van, ugye a 4 napos nemzeti ünnepes szünetünk, és eddig még csak olvastam, semmi más nem csináltam. Remélem holnapig kiolvasom, de nem biztos, mivel lehet rám jön az, hogy most pihenjünk kategória, és nincs kedvem, vagy éppen más dolgom lesz, nem tudom. Ha tetszett, akkor nyugodtan írd meg nekem kommentbe, keres rám Instagramon és stb. Nagyon Goodreads-en van, de azt nem használom, úgyhogy azt nem mondom. És majd jövök. Addig is sziasztok!